Szeretettel köszöntelek benneteket, honfitársaim! Holnap után vásároljatok be, mert hétfőn ellepik a boltokat. Nem lesz élelmiszerünk. Vegyetek kenyeret, lisztet, cukrot, mindent, amit csak tudtok. Kifosszák a boltokat. Hagyjál engem békén! Ne zaklass telefonon! Ne hívosgálj, ne zaklass! Ne beszélj velem csúnyán! És hagyjál engem békén! De kurva gyorsan! Kurva gyorsan mindenkinek hagyjál békén, mataszopsz! Mert te fogol szopni nem sokára! Rohadjon ki a szátok húsa, az. Szaros seggömet nem tudom vele kitörülni, mi az anyátoknak, annak a büdös rohadt f***nak külditek a szaraszátokba! 450-en a kurva anyátokba! Milyen rákot akarsz? Rohadjon ki a beletek a szemetek a szátok! Nem mondjátok még! Szarakamba tetves rohadt! Let's get a Christmas. Let's get a bit of Christmas. Let's get a bit of Christmas. I less for you. Elérkezett a reggeli ideje. Az étel az őröktől kapható meg. A következő játék 20 perc múlva elindul. Kérjük, várjanak türelmesen. Különleges finom ez a rimodári. Melyik boltba vetted? Hát a Tibikerbe. Ott a jó. De van neki fantája is. Ott frissebbet adnak. Játsszuk a picsánkat, nem jó? De valami ott édesebb is. Milyen csodás ez a nap! Mindenki álljon oda a monitorokhoz és mosolyogjon. Grillás. Hello, my friend! Hogy vagyunk? A következő játék előtt választanak az alábbi szimbólumok közül. A kör, a háromszög, a csillag és az esernyő. Fáj a hasam. Menj azt akkor szarjak. Hova szarjak? Szádba? Menj aztán tényleg, aztán csináld magadat. Nem csinálom, mert nincs rám semmi. Ha majd addig nézek valami papírt. Na menjél. Jó. Arra menjél bejebb, azt majd kiabálj, ha véget. Bassza, nem hagyom még WC-n se. Én leülök ide, azt leszarlak. Na menjél. Engem nem érdekel, ki lát engem, ki nem lát, engem akkor is szarok. De leülök azt tenni. Lacika! Hozzá már nekem levelet, basszus! Level! Hadd törüljen már ki a fenekem! Siess már, mert már nem bírok sokáig itt. Jó van? Itt a pokróc úgyis eldobjuk, ez nem lesz jó? Nem, levelet hozzá. Akkor viszek neked levelet. De mire vissza, szerintem végzek. Jó van. Dikamore, mit hoz nekem? A füvet. Jó lesz-e? Diktamore, rendesen. Levelet hozzá, more, beszarok. Ha már szartál, csak a seggedet kell kitett. Na, viszek neked levelet. Ó, he! A második játék a dalgona. Kapra a tévét, mert térjön meg ketté terem! Mondom! Ha mi van a füleddel, levágatom a füledet, ha nem hallasz, minek a fül? Elismétlem a játék szabályt. A második játék a dalgona. A tőű segítségével kell vágni az adott szimbólumot. Akinek eltörik, az azonnal kiesik. Drágaságos jó Istenem, hogy amiért én most szenvedni fogok. Tudom, hogy ez a fájdalom, ez napok kérdése, és el fog múlani. Erős vagyok, és tudom jól, nem szégyen sírni, mert nem szégyen sírni. 17-es játékos. A csalás tilos. Ne okoskodj! Majd ha kérdezem a véleményre, akkor majd szólok. Addig meg kuss. 26 játékosból 23 játékos maradt, így a nyeremény eddig 700 000 forint.